szeretettel és tisztelettel köszöntünk mindenkit. Őszintén remélem, hogy csodás lesz a mai közös estén. Remélem tudjátok, ahol én megjelenek, időutazunk már mondom hova. 80-as évek. Az általam oly imádott, hogy 80-as évek hangulatába szeretnék mindenkit visszacsábítani egy kicsit. Úgyhogy kezdjük rögtön egy saját kedvessel, természetesen a 80-as évek. Hát ide figyelj, na ide figyelj, el kell mondanod, amit érzel, de te menekülj, ne hagyd egyedül, mert én azt igazat akarok érted. Ide figyelj, hát ide figyelj, mert drága érdemes, szívesen várok, mert én csak egy, szerelmes lány vagyok. Annyi mindent nem tudok így róla, gondolatban körbejár, túl hosszú a híd, és túl messzire visz, de miért indulsz átszólasznál? Hát ide figyelj, na ide figyelj, hogy el kell mondanod, amit érzel, de ne menekülj, ne hagyd egyedül, mert én az igazat akarok érted. Ide figyelj, hát ide figyelj, mert drága érdemes, szívesen várok, mert én csak egy, szerelmes lány vagyok. Hát ide figyelj, na ide figyelj, hogy el kell mondanod, amit érzel, de ne menekülj, ne hagyd egyedül, mert én az igazat akarok érted. Ide figyelj, hát ide figyelj, mert drága érdemes, szívesen várok, mert én csak egy, szerelmes lány. Hát ott voltam vagyok, hál' Istennek, köszönöm szépen. Drága hölgyeim és uraim, őszintén remélem, sokan tudjátok rólam, milyen komoly bolondja voltam, vagyok, maradok.